mester mondja, hogy mi folyik. Kérem szépen. Hókulást nem kérünk be. A magyaros káposzta, házi csülökkel, csülökkel, és gombózzal készül. Magyaros káposzta, Most gombóccal, füstölt csülökkel, és füstölt csülökkel. ez per pillanat egy 10 vagy 20 személyes. Ez állatska. 20 személyes adag, nagyon 150 kilós lakomás embereknek olyan 10. És még érkezik egy negyedik vendégünk, a barátunk, a nagy nevű. Kérem szépen, így nyitottunk, ennyi csülök bele, maradott elteszik egy bolt. És ez mesterár is van benne? Szép nagy színű. Mesterár. A mesternek mesterlés jár. Ekkora. Ekkora nincs nem pazaroljába az. Ez egy gombóc. Ez egy gombóc. Azt a gombócot belepítetted volna a kamerába. Nem elég azért majom. Ez nagyon túlva volt viszont. Az a tud, az nagyon erős. Rohadt állat, ezt még visszakapod. Ez nagyon erős. Tényleg Na nézzük csak a mester fogásokat. Nem közel. Nem minden idő. Hány perc van még a készségre? nem egy 20 perc óra múlva készül. Leégni tud, te szoktál esetleg az izébe a... Aludok utána is. Gyurit mögöttem ropogtatja a csontot is. Hát mit? Annyira finom, hogy még a csontot is megeszed. Ingyen sző, nem egy izé. Ő tudja, hogy mitől pusztul a légy. Igaz, Gyuri? Kermortok sző, meg is mondja egyben. Ja. Nagyon. Nagyon jó. Nagyon jó. Ne kóstold meg, csak rosszul lesz ebbe, az meg. Milyen lakom, lisztet nem raktál bele, ez nem kellett volna? Hogy nem most kell. Ja, az a habaráshoz, vagy valami ez? Igen, mikor besűrítjük. Ez igazi geci a bazen.
Egyébként. Tényleg nem lehet pótolni. Most nem tudok pótolni bár. Ezt nem megetted volna egy héttel ezelőtt, az nem azt, hogy most teszed meg. Ezt tudom, én széthoztam ezt a lábast, de nincs fedele. De van nekem nagy lábosom, amit fazzakom a méző fedővel. Ez sajnos nincs hozzá hely. Mit csinálsz benne? Meg kell rásni. Hogy nem menjenek a gombócok át. Ez a profizmus, amit ez művel. Hihetetlen. Levélpostával. Nem, hát különben most volt a hírekben, Szegény hogy apát csinált volna sámlit helyetted, most tudna mi nőni. Ja. ne, ez a teleportálót most fejlesztik már, tehát most már ilyen prototípus van belőle. Ilyen kis edény, valamint egy mikrohullámú Jó, sütő. már mit csinálsz te? Megráztam, hogy a gombócok tudjanak. Jó, már ezt kavargasd, hagyjad. Hát meg Meg kell kicsit fordítani valamelyik folyjon ilyes, ki a gázra is belőle. Hát vagy főzünk. Vagy főzünk. Már hogy néz ki az a konyha, ha nem szutykos, mi? Egyébként igen, majd utána kell rendet csinálni. Ahol tisztaság van, az mind étterembe kajálnak, megfigyeltem. Tehát az a konyha, hogy gyönyörű rend van, patika rend, ott vagy nagyon lehetetlen szarakaja, vagy pedig... Ügyelek meg. Kicsit teli lett ez a kis fazekacska. Nem nagyon hittél benne, hogy ennyi? Hangot nem kérünk. Mit? Ja, egy darab csüveg. Nem nagyon eszik, a gombóc elég a Roninak. Vagy majd megeszi valaki. Ez lesz a mamáé? 2 gombóc biztos elég neki, ha eszik egyáltalán. Biztos, de Gyuri bácsi főztjébe viccelsz. Ne indulják ki hülyeségekből. Kettő gomba. Hát Káposztát tegyél az. Hát legfeljebb ott hagyja. Ja. De hogy hagyja ott, mi hagynál? Hát ott hogy híg? Ezt mondtam Nem neki. baj. De mesterfogás. Az a baj, érted, hogy